Őszintén az az igazság, hogy engem kifejezetten megijeszt, és félelemmel tölt el, hogy ennyire borzalmas levegőnk van. Az Európai Bizottság Magyarországot az Európai Bíróság elé citálta, amiatt, mert folyamatosan határérték felett van a kis részecske szennyezettség. Tehát az, hogy az autóforgalom okozta szennyezés csökkenjen, és a vasút, illetve a hévek versenyképességét javítsuk, ez elemi érdek, és legalább annyira környezeti, mint egyébként gazdasági érdek is, hiszen ma évente körülbelül 1 milliárd euró, több mint 300 milliárd forint kárt okoz a dugó a központi régióban. Igen, azt gondolom, hogy drámai a helyzet, és ennek a helyzetnek a nehézségéhez az is hozzátartozik, hogy a budapesti polgárok nincsenek még teljesen a tudatában annak, hogy milyen veszélyt jelent rájuk a városi levegő. Az iskolánktól egy sarokra, a Radnóti és a Pozsonyi út sarkán naponta átlagosan 5900 autó halad el, és ez csak egy kereszteződés. Ezek az adatok azt bizonyítják, hogy az autók szennyezik be Újlipót várost. Hogyha így folytatjuk, akkor nem lesz elég tiszta levegő, amit beszívhatnánk. Greenpeace Tiszta Levegőt kampányában idén tavasszal úgy döntöttünk, iskolák környékén fogjuk mérni a levegőszennyezettséget. A gyermekek légzési zónájában helyeztünk el olyan eszközöket, amik a levegő nitrogén-dioxid tartalmát mérik. Ez a közlekedésből származó, súlyosan veszélyes gáz. Döntő többségében azt az eredményt kaptuk, hogy az iskolák környékén rosszabb a levegő, mint a közeli mérőállomásokon. Ezeket az adatokat megosztottuk az iskolákkal, sok szülő nagyon felháborodott, az egyik szülő a legszennyezettebb iskolából beadott egy beadványt az ombudsmannak, miszerint azonnali cselekvést szeretne. A levegő munkacsoport nagyon magas koncentrációkat mér az egészen kicsi méretű, úgynevezett ultrafinom részecskékből városszerte. És ezek a részecskék sajnos nem jelennek meg a hivatalos mérőállomások adataiban, azonban nagyon veszélyesek az egészségre, mivel kisméretük miatt a szervezet bármely pontjára eljuthatnak, és ott kóros elváltozásokat okozhatnak. Marszámon kihallottak kezeket föl! Kezeket fel, magas fel! Tudjátok a refrén! Miért vagytok még itt? Elmúlt már fél öt van, vége az iskolának, mindenki menjen haza. Szóval, hogy úgy kezdődött ez az egész, hogy márciusban csatlakoztam tök véletlenül a Facebookon egy Greenpeace felhívást láttam, amiben iskolákat kerestek, akiknél mérhetnék a nitrogén-oxidok értékét az iskolák környékén, és akkor én ebbe becsatlakoztam, és akkor ki is raktuk ezt a mérőműszert itt a Katona-pozsonyi sarkon, ami 2 hétig kint volt, és akkor a tavaszi szünetben derült ki, hogy nagyon, ezek az eredmények, és akkor kiderült, hogy persze ezek tök rosszak, és akkor én csináltam egy légszennyezés projektcsoportot, amiben elmondtam, hogy ez az értékünk van, és hogy elkezdtünk tanulni erről, hogy akkor milyen légszennyezés, milyen okai vannak, milyen hatással van ez a gyerekek, a felnőttek szervezetére, és akkor persze beszéltünk a klímaválságról, Grétáról, stb. Tehát ezek is szóba kerültek. A gyerekeknek meg ez már most így talán egy kicsit ilyen természetesen is jött föl, tehát amikor megkérdeztem, hogy akkor mit csináljunk, hát jó, hát tüntessünk, hát nyilván tüntessünk. És akkor mondtam, hogy jó, akkor tüntessünk. Sziasztok! Én Szabó Somodi Áron vagyok. Éreztétek már úgy, hogy amit levegőt vesztek, raktok löngötökkel? Igen! Szóval engem kifejezetten félelemmel tölt el, hogy a Greenpeace-es levegőmérések szerint itt az Újlipót városban ennyire borzalmas lenne a levegő, ahol én nem csak tanulok, hanem lakok is. Én itt élek és itt járkálgatok minden nap. Nyilvánvaló, hogy
lépésenként kell haladnunk, és vállalnunk kell bizonyos társadalmi konfliktusokat is annak érdekében, hogy ezen a helyzeten változtassunk, amik például gyerekek esetében mért drámai adatok tesznek szükségessé. Az első dolog az információ. Tehát a budapesti légszennyezettséget mérő hálózat az elavult, pontszerű, egész folyamatokat kevésbé ismerünk, és általában véve az a politikánk, hogy csökkentsük az autóforgalmat. Mi azt gondoljuk, hogy egy olyan városban, ahol a levegő minősége ilyen rossz, az, hogy autót használunk a városban, ez nem egy magától értetődő dolog, és az ezzel kapcsolatos kényelmi díjat azt gondolom, hogy a közösség érdekében használnunk kell. Én most a politikusokhoz szólok. Az, ami Újlipót városban történik, nem mehet így tovább. Ezek a követeléseink. Több fát Újlipót városban. Csökkentsék a forgalmat Újlipót városban. Legyen több bicikliút, legyen több sétáló utca. A tanulásszolgáló intézmények előtt ne lehessen megállni járómotorral. És természetesen a következő lépés pedig az, hogy a város zöldíteni kell. Nagyon sok fa hiányzik ebből a városból. Meg kéne állítanunk azokat a beruházásokat, amelyek a minőségi zöld felületek rovására valósulnak meg, és átállítani a fejünket abból a szempontból, hogy a 21. századi városban a fák a legjobb szövetségeseink. És itt vállalnunk kell azt a társadalmi konfliktust, hogy fel kell szabadítanunk közterületeket a zöldítés érdekében, és bizony itt is az autóhasználat egy szűk keresztmetszet, hiszen a legértékesebb közterületeink jelenleg parkolók. A kormányzat tudja, hogy cselekedniük kellene, hiszen ugye a bírósági eljárás, a kötelezettszegési eljárás miatt rá vannak erre kényszerülve. Elég szomorú egyébként, hogy a évi több mint 10 000 magyar idő előtti elhalálozása önmagában nem késztette cselekvésre őket. Olyan típusú intézkedést, ami ugye a köznyelvben dugódíjként terjedt el, és amelyre vannak különböző példák számos európai városban, ilyen típusú intézkedést ma csak a kormány és a főváros azonos akarata és egyetértése esetén lehetne megtenni. Ezzel együtt is én azt gondolom, hogy egy bátor politikának sokkal nagyobb támogatottsága van, mint talán sokan gondolnák. Tehát az eddigi közvéleménykutatások azért mutatják azt, hogy ez a fajta zöldérzékenység, akár a klímaváltozás ügyében, akár a levegőminőség ügyében azért ez érik, de azt gondolom, hogy van még itt megbeszélni valónk. Maguk a lakosok is végezhetnek levegőminőségméréseket. Szervezetünk kölcsön tud adni egy kis, könnyen használható mérőkészüléket, amellyel a szülők megmérhetik, figyelemmel kísérhetik a levegő minőségét ott, ahol a gyermekük tartózkodik. Nagyon fontos, hogy az emberek fölismerjék, hogy az autójukkal mennek napi szinten, akkor ők okozzák a légszennyezést, ők okozzák a dugókat, ők okozzák azt részben, hogy káosz van a városban, a közlekedésben, emiatt nem tud jól haladni a kerékpáros, emiatt nem tud a tömegközlekedés gyorsan haladni, és ráadásul egyaránt mérgezik magukat és a környezetüket is. Mi vagyunk a változás hangja, ritmus, a föld szíve, agya, vészhelyzet van, érzitek? Leszek is, vagy csak nézitek? Ez az! Mi vagyunk a változás hangja, ritmus, a föld szíve, halljon meg titeket Budapest! Érzitek? Leszek is, vagy csak nézitek? Csip-csip, kullancsán, borocska, fogy az idő, kegyek az órák, csip-csip, szúnyog, halária, meddig tart az apátia? Indulatunk mögött valós kutatások állnak. A mai nap amiatt is különleges, hogy egy olyan tüntetésen vagyunk, amit gyerekek szerveztek. És az egyik gyerekszervezőnek ma van a 10. születésnapja. Boldog születésnapot, Ábri! Most arra kérlek benneteket, hogy énekeljük el neki közösen a boldog születésnapot. Boldog, boldog, boldog születésnapot! Kívánjuk, hogy legyen még sok ilyen szép napot! Boldog születésnapot! Kívánjuk, hogy